Sziasztok vagyok, és ez a Minecraft Survival sorozat harmadik része lesz. Ugye legutóbb ott tartottunk, hogy megépítettük ezt a akármit, és szerintem el is kéne menni bányászni. Van nálam egy kőcsakány, és akkor let's do it! Na. Hát igen, kéne. Viszek követ, hogyha esetleg craftolásra szorulunk oda lent. Fákja, de ahhoz kéne szén. Attól félek, hogy nem fogok hazatalálni. Pedig elég sanszos. Van 4 darab fákjánk, hát az is a ház kivilágítására kéne. Fír. Szenünk sincs. Ó, basszus. Na, mindegy. Ezt miért ástam ki? Na. Az a szén. Majdnem elmentem mellette. Tik. Menő. Most olyan szokásos iskola utáni fáradtságban vagyok, úgyhogy lehet egy-két nyelvbotlás, sőt, igazából biztos, hogy lesz. Tik. Na. 4, 8, 12, 14, jó, mindegy, az így 20, és maradt 2. Na, akkor money go. De belekoltam. Meg kell szokni, most nem majd. Most azt mondja, hogy ez nem jelent. Nem tényleg. Azt mondja, hogy Sajnos, más nem volt. Úgyhogy, ne, az vagy nem, elhúztam, itt egy ne, szóval sem már. Van ezt érkezett csak szélve. Vagy nyomtam, hogy látom, igazán. Hallom, ez is megcsolt is vendég. Basszus. Ez a vízes nem? Elfedett a vé. Az egy nem. Basszus, nekem nem tudsz írni a Minecraft. Hát vagy Minecraft. Majd nem ember vagyok, Minecraft. Érdekes, kell, mindig lászítom, kell, hogy jó, nekem, aki nem is az a csinálod, és majd azt hiszem. Na végre bánya legalább van rajta. Anyádat, az te szarház itt a pöcs, az szén, víz, itt egy bánya, jó, ez jó lesz. Ne, ezt el kell állítani. Ugye ez bánya volt, és nem pedig egy tó. Legalább van fém. És nem igaz. Ez az, van egy vascsákányunk, csak ki kell égetni. Na, akkor nézzük csak, hogy mi van itt bent. Úszás. Tűröm. Anyád. Jó sokáig tartott ez a bánya. Szerintem az lesz, hogy most felrakom majd ezt a részt, de tehát videón kívül fogok és keresek valamerre game módba egy szigetet, vagy nem szigetet, hülye vagy hanem egy izét, mi az már, egy rendes világot, tehát elrepkedek ide-oda, aztán majd meglátjuk, hogy mi fog történni. Reflex level 100. Na, a csatornáról, tehát még a csatornán várható lesz egy Cségós videó, mivel, mint kiderült, meg lesz nekem a Cségó jövő héten. Úgyhogy ez az. És persze eredetiben. És az enyém lesz. Csak az enyém. De gonosz vagyok. Mint egy zsákkrumpli. Körülbelül ennyire. Vagy nem is videón kívül kéne ezt az egészet megcsinálni, most csinálok egy hajót szerintem, és
Nekivágok a nagy világnak. Basszus, nekem olyan szinten nincs érzékem ehhez a tájékozódáshoz Minecraftba, hogy az elmondhatatlan. De viccen kívül, tehát most tényleg. Most például hol vagyok? Tehát... Néha úgy ki tudsz készíteni. Meg jó, hogy bányászni jöttem. Szeneket azért nem szedem ki, mert igazából felesleges lenne, ha most úgyis el fogok menni innen. Ott a házam. És körbejártam az egész szigetet. A hangsúly a szigeten van. Fölrántódott az egerem. Akkor azért volt ilyen sok FPS-em. Hát akkor szerintem itt lesz egy vágás, és akkor én mindjárt visszajövök, addig keresek valamit. Ha más nem, majd kezdünk egy új világot. Na, azt mondja, találtam egy egész jó kis, nem azt mondom, hogy nagy szárazföldet, de ezért találtam. Egy nagyobb szigetet, amin azért egész jó kis bányák vannak, meg úgy egész nagy. Úgyhogy hát nem tudom, hogy most mit csináljak, tehát szerintem én most nem fogom azzal húzni az időt, hogy onnan a cuccaimat áthozzam ide, ezért beaddolok magamnak egyszer 64 olyan üresát, és akkor azzal folytatom tovább. Tehát ezért most ne haragudjatok meg, de a szemetek láttára fogom ezt megtenni, ezt kidobom, és ezt meg így be. És akkor én még mindig többet vesztettem, mint hogyha most áthoztam volna. És akkor szerintem én ide építem a házamat. És akkor ez fel is lesz gyorsítva. Úgyhogy ezt most már gyorsan fogjátok látni, hogy nem maradjatok el semmire, ezért gyorsítom én föl ezt a jelenetet. Hihi, jelenetet. Szóval volt lesz ennyi vicces, bár ezt úgyse fogjátok hallani. Ha csak nem a beszédet fel fogom gyorsítani, de az nem lesz valószínű, mert valószínűtlen lesz. Most őket is kell majd égetnünk. Aztán, vagy hagyom, hogy nélkül legyünk. Nem, azért nem buli. Ez kambuli. Nem lesz elég a fa, el kell menni fát vágni, mert fákat vár a favágó, a favágónak jó, és elfogyott. Az az remek volt ez a dal, akkor nem értem. Mert fákat vár a favágónak jó, jó, jó. Ebből nem lett. 28, ez mindig nem elég, most vagyok elmenni, úgyhogy 1, 2, 3, 4. Eléggé jól van, iszolgetti. Mondhatom így. Megengeditek, köszönöm szépen. Még fa kell nekem. Tintiririn. Komment a fejezzétek be. Nem tesz hülyeség. Még nincs is feliratkozom. Ha lehetne feltöltem már lesz. Csoda lenne. De hát félzem bizalom. Ez az. Mert fákat vág, a favágónak jó. Amúgy ezt nem tudom, hogy miért mondom. Hogy ez úgyis fel lett gyorsítva. Tik. Ablakot kell itt vágni. 1, 2, 3, 4. Te kis kocsok, hová még. Figyelek, szimmetikus. Vagy pont nem. Vagy pont nem. Na, akkor ezt feltöltjük. Én ezt nem szeretném szabadni, vagy tisztán, ezt miért eltöltöttem fel viszont. Úgyis ilyen lesz. Vallásom, itt van. Mások kap a nagy harang. Nem hoztam a crafting tablet. Na mindegy, hát most itt van, hogy ezt a videót félbe kell hagynom. Jelenleg, úgyhogy majd a következőre jövök. Sziasztok!